Akik 1980 előtt születtek, azok valódi hősök. Olyasféle igazi hollywoodi minden túlélő fene gyerekek. De tényleg, gondolj csak bele! Az 1980 előtt születettek, azaz mi, kész csoda, hogy életben maradtunk. Nekünk még nem volt gyerekülésünk az autóban, sőt még biztonsági öv se nagyon. Viszont biztosan tudhattuk, hogy a gyerekágyak festékében akad bőven ólom. A gyógyszeres és vegyszeres üvegek könnyedén nyithatóak voltak. Nem volt semmi furfangos védelemmel ellátva, de még a fiókok és ajtók sem voltak felszerelve biztonsági nyitóval. És mikor picajozni mentünk, nemhogy könyökvédünk és sisakunk nem volt, de még rendes biciklünk sem. Azért az nem volt semmi. Mi még csapból ittuk a vizet, és azt se tudtuk, mit jelent pontosan az ásványvíz. Mi még nem nagyon unatkoztunk, ha tehettük, kimentünk játszani. Igen, ki. Egész nap kint voltunk, a szüleink pedig csak sejtették, hogy élünk és megvagyunk, hiszen még vezetékes telefon sem nagyon volt, nemhogy mobil. Pláne nekünk. Nyáron derékig érő fűben és közeli kiserdőkben játszottunk, mégsem lettünk kiütésesek, és nem tört ránk allergiás roham. Nem tudtuk, mi az a pollen, és a parlagfűről azt hittük, hogy a sárkányfű egyenes ági rokona. Ha elestünk, megsérültünk, eltölt valamelyik végtagunk, vagy csak szimplán betört a fejünk, senkit nem pereltek be ezért. Egyszerűen mi voltunk a hibásak. Sőt, az erősebb elgyepálta unalmában a kisebbet és gyengébbet, az is rendben volt. Ez így működött, és a szüleink nem nagyon szóltak bele ebbe sem. Étkezési szokásaink Sobert Norbi mércéjével mérve nap mint nap tartalmazták a halálos dózis többszörösét. De még egy McDonald'son edződött, átlagos amerikai elhízott kisgyerek is helyből nyomna egy hátraszaltót attól, amit mi leküldtünk a címszóval. Gondoljunk a zsíros kenyérre, kolbászra, a disznósajtra, ki tudja, mit tettek bele. Az iskolai menzára, ki tudja, mit nem tettek bele. És mégis itt vagyunk. A kakaóban nem volt A, B, C, D és E vitamin, viszont bevekónak hívták, és már ez is elég volt a boldogságunkhoz. Szobi szörpöt ittunk, ami hírből sem ismerte az édesítőszert, viszont tömény cukorból készült. A limonádét még magunknak kevertük, és mosatlanul lettük a fáról gyakran még éretlen gyümölcsöt. A WC pereme alatt pedig baktériumok ezreinek kolóniái telepedtek meg, a még háborítatlan nyugalomban a predomestos korban. Volt néhány barát, aki már ismert olyat, akinek videója volt, vagy esetleg spektruma. Ez egyfajta számítógép volt. De szó sem volt PlayStationről, Xboxról, 64 TV csatornáról, és kábel tévéről, DVD-ről, surround soundról, internetről, vagy mobiltelefonról. Viszont voltak barátaink. Olyanok, akikkel találkoztunk kint az utcán, a focipályán, a pingpongasztaloknál. Vagy ha mégse, akkor egyszerűen becsengettünk hozzájuk, és beengedtek. Nem kellett megkérdezni a szülőket. Sem a miénket, sem az övéket. Nem vittek és nem hoztak a szülők autóval. Mégis itt vagyunk. Nyakunkban lógott a lakáskulcs, mikor játszani mentünk, és nem ritkán fadarabokkal, botokkal harcoltunk. Labdával dobáltuk egymást. Mégis itt vagyunk. Nem ütöttük ki egymás szemét, a többi sebb pedig begyógyult. Focizni is csak az állhatott be, aki tudott. Akkor még volt egy íratlan szabály, amit ma nehezen értünk már meg mi is. Azt csináld, amihez értesz. Aki pedig nem értett a focihoz, pláne nem tudta rendesen kirúgni az ellenfél bokáját. Az csak csalódottan nézhette a játékot a rácson túlról. Vagy odébb állhatott és más játékot, más játszótársakat kereshetett magának. A szerelmet nem brazil sorozatokból tanultuk, csak egyszerűen megéltük. Boldogan szaladtunk végig az utcán az első csók után úgy, mintha már sohasem akarnánk megállni. Ha egy tanár nyakon vágott, nem szúrtuk le egy késsel, és nem pereltük be, és nem sírtunk otthon a szülőknek, sőt, ha lehetett, el sem mondtuk. Ismertük a törvényt, és ha vétkeztünk, szüleink nem álltak mellünk. Megtanítottak úgy élni, hogy tudjuk, mit jelent a kötelesség, a bűntudat, a jó érzés, a felelősség. Ismertük ezeknek a szavaknak a mélységét. Ezek voltunk mi. Hősei egy letűnt kornak, amelyen a mostani fiatalok értetlenül mosolyognak.